Kedves télapó, hogy vagy? Sajnos én nem túl jól. Lakik itt egy nagyon gonosz bácsi, akit Abner Frostnak hívnak. És ő meg az a sok fura alak, akik neki dolgoznak. Biztos, hogy valami rosszban sántikálnak. Hulk Hogan, Vas Gábor. Muszkli. A 15-ös járőr, jelentkezz! Péter! Megvagy. Magából felettébb érdekes kövület válna? Kedvenc kémikusom, Mr. Weil. Hűtfát. Műsor indul. Vigyázz a fejedre, nagyon alacsony. Boldog karácsony, télapó! Hé, most jut eszembe. Van már helyettek éjszakára? Ugye megtarthatom? Kérlek! De hisz ő nem egy kutya. Na hát. Levágtam az ujját, hogy elférjen a karod. Vényakat csináltam rá. És végül egy hasznos kiegészítő. Azt képzeltem, mikor fénylik, hogy anyukám biztosan hallgat. Mondd, a télapóknak is van anyukájuk? Biztosan, de nem emlékszem rá. Én sem emlékszem azt. Én már voltam homokvihar! Lehet ellenállni. Annyi minden történt. Összezavarodtam. Hogyan, nem kell magyarázkodni. Ez előfordul, én ugyanis szakértője vagyok. Kétségtelenül más, mint azok a szerencsétlen, nyomorult kis vesztesek. Figyeljen maga, disznó! Senki nem beszélhet az én Azok egy-kettő!